Köszöntöm nézőinket, ez itt a Napszemlén, nézzük a fontosabb híreinket. Támogatási szerződést írt alá Nagy Zoltán polgármester a Virágnegyedi bentlakás épület teljes felújítására. Járdaépítés, valamint csatornázás is szerepelt a Szárhegyi képviselőtestület legutóbbi ülésének napirendjén. Ünnepel hétvégén a gyergyói foci, utánpótlás csapatok és öreg fiúk is pályára állnak. Támogatási szerződést írt alá Nagy Zoltán polgármester a Virágnegyedi bentlakás épület teljes felújítására. Az ingatlan a Batthyány Ignác Technikai Kollégium távolról érkező diákjainak nyújt bentlakási lehetőséget. A felújítás után is ez marad a rendeltetése. Nagy Zoltán polgármester és Szimeon Kreczu, a központi fejlesztési régió igazgatója, aláírták a Batthyány Ignác Kollégium bentlakásának felújításáról szóló finanszírozási szerződést augusztus 3-án. A Virágnegyedi épület teljesen megújulhat a megpályázott összegből. A felújítás egyik pozitívuma, illetve az elbírálás egyik pozitívuma az volt, hogy Gyergyószent Miklós egy hideg pólusán fekszik az országnak, éppen ezért a főként energia hatékonyság növelést céloz meg ez a felújítás, amely magába foglalja majd a fűtés, valamint a villamos energia rendszernek a cseréjét, illetve modernizálását, de emellett kiépítésre kerülnek szellőzők, a hőleadókat cserélik majd ki, alternatív energiaelőállítási rendszert építenek ki, napelemeket szerelnek meg majd fel, de ezen kívül a tető, valamint a pince szigetelése is meg fog történni, valamint az épületnek a külső szigetelését is ki fogják építeni, illetve ezzel fogják ellátni, emellett pedig akadálymentesítés lesz az uniós normáknak megfelelően, azért, hogy a sérült személyeknek is akadálymentes lehessen az épületben majd a közlekedés. Az energetikai hatékonyságnövelést megcélzó felújítási projekt összértéke több mint 3 millió lej, amelyből 2,5 millió lej a támogatás összege, a különbözet jelenti az önkormányzat által vállalt önrészt. Az épület funkciója nem fog változni, továbbra is bentlakásként fog ez üzemelni, és a most 80 bentlakót, a mostani 80 bentlakónak helyet adó bentlakás továbbra is ezt fogja kiszolgálni, ezt a feladatot és funkciót. A munkálatok leghamarabb jövő évben kezdődhetnek, hiszen kivitelezési terv készítésére, illetve kivitelezésére is közbeszerzési eljárást kell szervezni. Az Árbor Szövetség szervezésében Táncos Barna szenátor tájékoztatót tart a 2018 nyarán elfogadott visszaszolgáltatási és telekkönyvezési törvényről, valamint a zsebszerződések érvényesítési módjáról. Az előadás időpontja augusztus 8-a, szerda délelőtt 10 óra, helyszín a Gyergyószent Miklósi Szent István plébánia nagy terme. A szervezők szeretettel várnak minden kedves érdeklődőt. Összehívták a sürgősségi esetek Hargita megyei bizottságát a vasárnap hajnali medve balesetet követően. A megbeszélésre Graciela Gavrilescu környezetvédelmi minisztert is meghívták, de a tárcavezető nem jelent meg. Ezt a felvételt a Tusnádfürdői vasútállomás ablakából készítették. A medvebiztos szemetes konténerek nem csak hulladékot rejtenek, hanem két medvebocsot is. Az anyamedve már-már megvadulva keresi bocsait. Testvérük a konténereken mászkál. Ha egy természetfilm készülne, ezek odaillő képsorok lennének. Azonban nem csak ennyi történt. Az anyamedve megtámadta a helyi önkéntes tűzoltó alakulat 28 éves tagját, aki a vasútállomás irányába haladt. A segítségére siető 27 éves férfit szintén megtámadta, mindketten kórházba kerültek. Az eset után ma összeült a sürgősségi esetek Hargita megyei bizottsága. Ebben a pillanatban mi úgy számoljuk, hogy körülbelül 100 azoknak az egyeteknek a száma, amelyek nagyon nagy veszélyt jelent, és igazából azt látjuk, hogy nálunk nem adnak sem kivonási engedélyt, ami ugye vadászatot jelent, sem áthelyezési engedélyt, hisz a 70 kérésünkből 19-re van eddig pozitív válasz, míg más megyékben sajnos
Nem mondjam azt a megyét, ahol egyet kérnek, egyet kapnak, mert ilyen is van több, de sok megye van, ahol 50% fölött van a jóváhagyás, és ez nincsen rendben. Tehát most is Romániában egy eltorzult jóváhagyási folyamat zajlik. A megbeszélésre meghívták a környezetvédelmi minisztert is, de az nem jelent meg. Ott volt viszont a környezetvédelmi őrség képviselője, aki elismerte, hogy súlyos a medve veszély. Valóság, hogy túlszaporulat van, az egy valóság, hogy már nincsen egy ökológiai egyensúly a ragadozó és a préda között, és az is egy valóság, hogy be kell avatkozni. Be kell avatkozni, sajnos. Ami most bürokratikus, így van, bürokratikus, de nem annyira bürokratikus, hogy ezt ne lehessen végrehajtani. Hisz egy bizonyíték kell, egyetlen szál bizonyíték kell, és be kell küldeni a dokumentációt a környezetvédelmi ügynökséghez, amely döntést hoz. A helyzet rendezéséig a Hargita megyei csendőrség folyamatos járőrszolgálatot biztosít Tusnádfürdőn. A romániai vadállomány az állam tulajdona, tehát az állam működését biztosító kormánynak a feladata lenne a megfelelő döntések meghozatala. A Tusnádfürdői polgármesteri hivatal és a vadásztársulás által előkészített dokumentum 12 medve kiemelését kéri a kisváros térségéből. $12.284.000 faanyagot termeltek ki az állami erdőkből tavaly, derül ki az Országos Statisztikai Intézet adataiból. Országos szinten összesen 18.316.000 köbméter fát vágtak ki, 1.118.000 köbméterrel többet, mint 2016-ban, amelynek 67%-át állami, a többit magán és az erdőgazdálkodási tervben nem szereplő területekről. A legnagyobb mennyiségben az összmennyiség 35%-ában tűlevelű fát vágtak ki, ezt a bükk, a tölgy, valamint a különböző kemény és puha fajták követik. Járdaépítés, valamint a víz- és csatornahálózat bővítése is szerepelt a Szárhegyi Képviselőtestület júliusi rendes tanácsülésének napirendjén. Az ülés végén a polgármester a beruházásokról is tájékoztatást adott. 9 határozat tervezetet tűzött napirendre rendes ülésén a Szárhegyi Képviselőtestület. Döntöttek arról, hogy az orvosi rendelők esetében telekönyv szétválasztására kerül sor, azért, hogy a rendelőket egyenként kiadhassák, és minél hamarabb fogorvos dolgozhasson a faluban. A művelődési ház konyhájának kiadásáról is határoztak, amit tálalóként használhat majd a bérlő. Leszögezték azt is, hogy a rendezvény szervezők nem lesznek kötelesek a konyhát bérlő vállalkozótól vásárolni menüt a rendezvényre. Járdaépítés kérdése is napirendre került, tervrajz is készült ezügyben. Az ivóvizet, ahol bekötték, vagyis a lekötéseket elvégezték a főút mellett, a Sáros utcától Gyergyószent Miklós fele, főút mellett, felmenet jobb oldalon, egészen a falu végéig. Azon a részen most már annyira vissza van tömörödve, vissza van süllyedve a föld, és még tömörítenek egyet rajta idén, hogy elkezdhetjük a járdát kiépíteni ezen az útszakaszon. Ezen a részen nagyon-nagyon fontos, mert a főútmenti gyermekek ott járnak le iskolába, és így is örüljünk, hogy megúsztuk az előző tanévet úgy balesetmentesen, hiszen nagyon veszélyes volt ott a járás. Szükségszerű, nagyon, ezért meg is terveztettük. A tervező el is készítette a terveket, ennek van egy vég összege, ami a mi részünk, tehát ami még hiányzik, 528.000 lej. Mi évelején tettünk be költségvetésbe valamennyit, de most kaptunk a megyei tanástól ígéretet, hogy fognak támogatni ebben a dologban. Nagyon reméljük, hogy ez így is lesz. És a két közös finanszírozásból, megyei és helyi önkormányzati finanszírozásból szeretnénk majd megépíteni ezt a járdát. Tudni kell azt, hogy támfalakra van szükség, mert vannak helyek, ahol nagyon keskeny a járdarész, nincs, ami tartsa, egy aszfaltos járdára gondoltunk, nincs, ami tartsa a járdát, ezért támfalakat kell építeni 500 méteren, egyébként 1600 méterről van szó, és 500 méteren támfalat kell építeni, és ennek az értéke megközelítőleg 580.000 lej. A határozat most arról szól, hogy fogadjuk el a tervrajzot, és fogadjuk el azt, hogy ezt a munkálatot majd el fogjuk végezni. Egyöntetően megszavazták ezt a tanácshatározatot is a képviselők.
Az építendő fatároló kapcsán elkészült az előtanulmány, melyet elfogadott a testület, valamint döntöttek arról is, hogy átadják a víz és szennyvíz hálózat bővítése érdekében az érintett területet a kivitelezőnek. A különféle napirendi pontnál a polgármester a beruházásokról adott tájékoztatást. Tehát két beruházás van folyamatban, a kormány Penedeli 1-es kormány által támogatott két utcának az aszfaltozása, Tőkés utca, Sáros utca, Tőkés utcában, azt hiszem, hogy be is fejezték, táblákat kell föltegyenek és különböző jelzéseket. Már most kérték, hogy legyen téve fekvőrendőr, ne engedjünk rá nagy teherforgalmat, egyértelmű, nem azért készítjük az utcát, hogy tönkretegyék a nagy gépjárművek, és nem azért van, hogy száguldozzanak rajta az emberek, meg kell érteni. Megértem, hogy rég nem volt aszfaltos utca Szárhegyen, illetve nem volt sok helyen, és most felszabadul egy kicsit a forgalom, de figyelemmel kell kísérni azt, hogy lakófelül, lakónegyedek ezek, lakóutcák, gyerekek vannak, az utcán járnak, átszaladnak, tehát nagyon-nagyon veszélyes, ezért természetesen korlátozni fogjuk a forgalmat. Ugyanígy szeretném felhívni a figyelmüket a lakosoknak, hogy az a jó megoldás, amikor beszélgetünk problémákról. A Tőkés utcában is felmerültek különböző problémák a kivitelezésnél a lakók részéről. Lementünk az utcába, tartottunk egy úgynevezett kisfalügyülést, összegyűltünk, megbeszéltünk, megállapodtunk, értelmesen, nem vitatkozva, és annak függvényében jártunk el. Ugyanezt kérem a Sáros utcabeliektől is. A kanalizálásra kapcsolatosan ismét mondanánk, hogy a gépállomáson, tehát az Alfalvi úton, a gépállomásonhoz tartozó tömbházaknál, személyes tömbházakról beszélgetünk, nekik is mondjuk, hogy most kelünk át a vasút alatt, Kocsár Barni képviselő úr háza előtt, az útnak a másik oldalán, most van az átkelés a vasút alatt, most fog megtörténni, és egyértelmű, hogy a következő beruházása, amit indítunk el egy hónapon belül, egyértelmű, hogy visszük ki tovább a kanalizálást a tömbházak fele. Ugyanígy a vízhálózatot is. Már a liciten van, fel van téve az aszfaltozás is, az új pályázatos, ami 16 utca aszfaltozását illeti. A községvezető a lakosok türelmét és megértését kéri a munkálatok ideje alatt. A Szociáldemokrata párt elnöke egy tévéműsorban beszélt az új nyugdíjtörvény tervezetéről, amelyet állítása szerint csütörtökön bocsátanak közvitára. Drágnéa hangsúlyozta, a 2016-ban jegyzett 871 lejről tavaly 1000 lejre, idén 1100 lejre nőtt a nyugdíjpont értéke, jövőre pedig el fogja érni az 1265 lejt, ami 45%-os növekedésnek felel meg 2016-hoz viszonyítva. Közölte azt is, hogy van fedezet a nyugdíjemelésre. Idén is megszervezi a gyergyói labdarúgás ünnepét a Jövő FC. Ahogy azt már megszokhattuk, az egykori B és C ligás játékosok visszatérnek a gyergyói gyepre, erdélyi és külföldi vendégek is tiszteletüket teszik a jeles napon. Gyülekezővel, nemzetközi ifjúsági tornával rajtol idén is a gyergyói foci ünnepe augusztus 11-én szombaton. Az ifik már a reggeli órákban mérkőznek, idén is lesznek külföldi, valamint belföldi vendégei is az eseménynek. Hétvégén itt van a foci ünnep, amit nagyon várunk. Örömmel szolgál, hogy bejelentessük azt, hogy az eddigi évekhez eltérően most már részt vesz az FK Csíkszereda csapata, de ezen kívül meglepetés vendégként bejelentkezett három csapat Kolozsvárról, a Lucsáfalul, az Universitate és egy akadémia néven szereplő csapat. Ez mind a négy csapat a 2004-2005-ös korosztályban, úgy gondoljuk, hogy ez egy ténylegesen egy színvonalas torna elé nézünk. Persze maradtak az eddig bearangozott csapatok, vagyis a Tesővárosiból az Eger és a Reac Budapest, és ezen kívül természetesen a gyergyői UFC csapata. A 2009-es korosztályban ott nem változott a vendégeink, a Csíkszentsimoni csapat,
az Elit Gyergyószent Miklós, a Szárhegyi Bástya és a Jövő FC. Úgyhogy ott négy csapat van, ott is biztos küzdelmes lesz ez a korosztály is. A szombat délelőtti megnyitó ünnepséget követően az öreg fiúk is felhúzzák a stoplist és nosztalgia fociznak 10:30-tól, illetve a klub vezetősége is pályára áll a felnőtt csapattal szemben. Hál' Istennek még vannak olyan öreg fiúk, akik vállalják ezt a gálamérkőzést, úgyhogy érdemes kilátogatni és megnézni, hogy az anno B és C divíziót megjárt öreg fiúk még milyen szinten teljesítenek a focipálya. Ezen kívül egy meglepeti ilyen gálamérkőzést szerveztünk, ahol a jelenlegi Jövő FC vezetősége, megerősítve az edzőkkel, alkotva egy csapatot, megmérkőzik a jelenlegi 4. ligás felnőtt csapattal. Ez is egy érdekes mérkőzésnek tudható be. Lehet, hogy számunkra mind a vezetőség, akik igazán kevesebbet játszunk, főleg nagypályán, de ettől eltekintve ez is egy érdekes mérkőzés lesz. A foci ünnepre mindenkit szeretettel vár a klub vezetősége. Ezúttal is egész nap működő büfé, tombola és jó hangulat várja kilátogatókat, és természetesen két napon át a labdarúgásról szól majd minden a Gyergyói stadionban. Romániában idén legalább szeptember közepéig tart a nyár, és addig szélsőséges meteorológiai jelenségekre lehet számítani. Erről beszélt Roxana Bozsáró éghajlatkutató. A klimatológus emlékeztetett, egyre gyakoribbak az évszakhoz nem illő hőmérsékletek. Áprilisban volt már júliusi meleg, tavaly ilyenkor pedig a hegyekben havazott is. A szakember emlékeztetett arra is, hogy a nyár tavaly, illetve két éve is szeptember közepéig elhúzódott, és ez így lesz idén is. Dobszótól volt hangos a hétvégén Csíkszereda. Hétvégén 12. alkalommal szervezték meg a nemzetközi hírnévnek örvendő Dobband Ritmus Fesztivált. A Mikóvár udvara ritmussal, élettel, világhírű fellépőkkel és lelkes közönséggel telt meg. A dobra a többféle ütős és perkuciós hangszerekre építkezve vezette el a dobban a világzene, a jazz és a rock zene ritmus központú világába a fesztiválozókat. A színes programoknak köszönhetően gyerekek és felnőttek egyaránt bepillantást nyerhettek a ritmus világába. Az idén is, mint minden évben próbálunk nagyon színes programot mutatni a közönségnek, nagyon színes zenéket, úgy jazzzenekarokat, világzenekarokat. Tehát az idén is abban különleges ez a fesztivál, hogy nagyon széles a skála, és világhírű zenészek lépnek fel a Mikóvár színpadán. Páratlan élményt nyújtó koncerteken számos nemzetközi hírnévnek örvendő zenész lépett fel a színpadra, akik szintén egy élménnyel gazdagodtak a fesztivál alatt. Számomra egy óriási nagy lehetőség, és egy öröm végül is itt játszani, tehát én örülök, és ezúttal is köszönöm a szervezőknek, hogy ránk gondoltak, és hogy meghívtak, és sikerült eljönni. A legtöbben már visszatérő vendégként vesznek részt a fesztiválon, ahol két napig a ritmusé a főszerep. Talán az elsőn már itt voltam, és ha jól emlékszem, egyik évben se maradt ki. Játsztam is, egyik évben talán két éve. Az idén meg azért is jöttem, mert a zenész barátaim játszanak éppen most. A kétnapos fesztivál nem véletlenül vonza Csíkszeredába a ritmus szerelmeseit, akik a legjobb perkúciósok zenéjét hallgatva a tradicionális ütős hangszerek világába is betekintést nyerhettek. Lássuk a főbb témákat még egyszer, röviden.
Támogatási szerződést írt alá Nagy Zoltán polgármester a Virág negyedi bentlakás épület teljes felújítására. Járdaépítés, valamint csatornázás is szerepelt a Szárhegyi képviselőtestület legutóbbi ülésének napirendjén. Ünnepel hétvégén a gyergyói foci, utánpótlás csapatok és öreg fiúk is pályára állnak. Eddig a Napszemle a látogatóval folytatódik műsorunk, viszontlátásra.